Sziasztok! Christopher HD vagyok, és ez a videó olyan lenne, illetve ez a videó annyiból állna, hogy én elmondom nektek, hogy miért nem volt az elmúlt napokban, hetekben videó. Igazából kb. Egy hete nincsen videó, szóval tök mindegy. Na mindegy. Ugye voltak az ünnepek, meg stb. Mindenki utazott összefele, össze-vissza, úgy, hogy mi is tettük, így hát húsvét után, mikor már a hétfőn jöttünk haza, kedden meg újra utaztunk el, szóval ez miatt sem volt videó, mert rohadt fáradt voltam. Ez az egyik. Kettő meg, hogy mostanság nagyon időm nincsen, hogy felvegyek videót, vagy egy egyszerű vlogot, vagy valamit. De ezt én most orvosolni fogom, és folyton pakolom fel nektek majd a gameplayek, tutoriálok, meg stb. Elvileg a napokban fog felkerülni YouTube-ra egy olyan videóm, ahol a Champ szerveremet videózom, miket fejlesztettem, benne fejlesztettünk a csapattal, meg a mapper, meg stb. Szóval ez feltétlenül benne lesz, meg nyereményjáték lesz. Ez mai naptól lép életbe, hogy nyereményjáték, meg stb. Ez a nyereményjáték ez annyiból áll, hogy egy 60 slotos Champ szervert fogok adni, illetve a nyertesnek adni, és ez annyiból fog állni, hogy a kommentbe le kellene írnátok a valami kedvenc, illetve egy felhasználó nevet, vagy a neveteket a videó alá, vagy pedig a Facebookon, vagy pedig a Facebook oldalamon, ahol épp kiposztoltam, ahol látjátok ezt a videót, és hogy minden rendben legyen, ezt közel holnap után, szóval 3 nap múlva fogom ezt lezárni, és kiadni a nyertes embernek a szervert, mert nekem most 2 szerverem van, az egyiket meg odaadom valakinek, és én felírom egy papírra a neveteket, aztán majd kihúzom. Illetve a felhasználó nevet, vagy pedig a neveteket, ugyanis ez a felhasználó név azért lesz inkább aktuálisabb, mert sokan vannak, akiknek hasonló a nevük, ugyanaz a nevük, de mégse testvérek, szóval értitek. Meg még amiről akartam beszélni, most nem tudom melyik kép fog ide berandomolni nekem. GTA, igen. GTA San Andreas. Én ezt nektek úgy fogom mostantól felvenni, hogy lesznek parti, szóval megpróbálok 20-valahány perces vagy fél órás videót összeütni, feltölteni, és azt nyugodtan nézhetitek. Lesz amelyikbe pofázok, lesz amelyikbe nem, de az a lényeg, hogy szórakozzatok. Meg lehet, hogy lesz GTA végigjátszás, nem biztos. FPS nézetbe fogjuk végigjátszani az egészet. És itt van a Pavno tutorial, azért lépek gyorsabban a másik dologra, hogy ne legyen hosszú a videó. Szóval a Pavno tutorialnál lesz egy olyan, ahol RP módot, egy teljes defenzív módot fogunk áteditelni együtt, mert vannak, akik megkértek engem, hogy csináljak egy ilyen videót, ahol segítek nektek áteditelni, admin rendszer,
meg ilyen cuccokat, milyen lehet bővíteni, milyen egyediséget lehet belevinni. Én azért nem fogok 1800 videót csinálni egy editelésből. Lesznek jó pár részek belőle, körülbelül olyan 5 vagy 10 tervezek belőle, meglátom, hogy haladunk, hogy haladok vele, meg a tutoriálok lesznek, ugye, újra elérhetőek. Egy pillanat. Nos, itt is lennék, ugye, kérdeztétek tőlem Facebookon, hogy hol tudtok kérni ilyen, hogy amit elkészítsek, és majd ebbe az egyéb, illetve az ügyfélfogadásnál lehet majd ezt igénybe venni, hogy írtok valamit, mit tudom én, kecske, vagy valami, mit tudom, csináljak már nektek egy neon rendszert, vagy bármit, szóval mostantól a weboldalon lehet ezeket kérni, mert vannak akik videón hát nem úgy mondom, hogy mielőtt megnéznék a videót, hanem vannak akik csak úgy felkeresnek, hát légy szíves, csináld már meg, mert innen hallottam meg amonnan, és hogy én ilyenkor megkeveredek, mert több embernek próbálok segíteni, meg amit kérnek megcsinálni, és akkor itt a weboldalon írhatjátok meg, ugye itt van, hogy szerver konfigurálás, módírás és editelés ügyben lehet engem itt keresni. CRPG, meg ilyen MySQL, meg ilyen cuccokkal nem nagyon foglalkozok. Szóval, de most már kezdem úgy editelni. Miért beszélek én mindig editelésről? Átdolgozni a weboldalt, hogy minden jó legyen. De összes tag 4, ki a negyedik? Toki, ja, rendben. Szóval ennyi lesz ennyi röviden a helyzet. A gameplayekből jött kérdés, és lesz render game felvéve, de leginkább azt úgy fogom megoldani, hogy MTA-ba berakom a render módot, és hát sajnos a gépem az eléggé szar, így hát ugye láthattátok a kérdezfeleleknél, hogy milyen. Aki nem tudná, az megnézheti. Na mindegy. A lényeg az annyi, hogy a nyereményjátéknál annyit kell tennetek, hogy kommentbe leírjátok a neveteket, vagy egy felhasználó nevet, én meg kiírom egy papírra, és hogy minden jó legyen, bele a sapkába, keverjük, lehet, hogy az valakit megkérek a családba, hogy keverje össze, nehogy én keverjem már össze, ha már ki kell húznom. Szóval így randomra kihúzok embereket, és hopsz, azt kapja a szervert. Akivel én meg felveszem a kapcsolatot, az valószínűleg Facebookon lesz, és így ezáltal a Facebook oldalamat is kell majd lájkolni. És ez a nyereményjáték végül is annyiból áll, hogy fel kell iratkoznotok a csatornámra, lájkolnotok kell a Facebook oldalam, és hogy megkapjátok ezt a 60 slotos 25 vagy 26 napra van kifizetve a szerver. Azt hiszem, igen. És hogy azt megkapjátok, akkor az úgy működik, hogy kommenteltek, én meg kihúzok valakit randomra, és megkapjátok így, megkapja az adott ember a szerverét, de akivel nem tudom felvenni a kapcsolatot, így hát az akkor húzok helyette mást. Nos, ez a videó ennyi lett volna. Hogyha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és lájkoljátok a Facebook oldalam. Sziasztok!